Isten maga. Én vagyok a hülye. Jó van, hogy megvezétik. Most Freddy. Megfelelni. Nem világít tovább. Most direkt gyengének tettem te, fogyatékos te. Úgy is világít. Te faszopó. Hát nézzél szembe vele. Te faszopó. Én nem találom a homlokbotó vagyok. Az isteni nem írja az óra. Hát a következő évben már a telefon nem tudja fogadni. 2011-et is. Mindjárt a telefon fogadni. Várjál, Norberto, ne felejtkezz meg. Koncentrálj. Azt hiszem, mi a szemed? Gál! Nem basszam be annyira, bazd meg. Mi a picsány? Nem találom. Te akartál úgy. Nem baszok be. Nem? Estéfű te, szerencsétlen. Óra! Így. Mogni alig tudtál! Nem levegőtem hallgatni! Itt elaludtál! Hallod én? Istennek az ölőbe beleesni úgy nézték, mint a szoktad volna. Elment, mert elszoktad. Annyira jól esett neki, hogy nem tudott ábrálni. Ha valahogy a telefon szoptatom a bazom, amely a hallgatom meg itt már. Miért van? Megfogtam fél tornátot, lebontottam fel. Vállózál Innen nem érted azt a vízt a szárnyat. Azt a szopon Sűrleget. Jó! Sok itt tartom, elnyomja. Jó! Na, hogy kapcsolom ki. Ami? Hát a napot nem kapcsolom ki, direkt a napot gyengére tettem, hogy ne kapjon sugárzást. Mindjárt meg ez a telefon, bazd meg. Akkor beledbe is sütni fog. Az égvilágon senki nem lát. Telefon Jó egy Jó, idegesít, akkor az mi nem idegesít az a nap. nem akar nem beszél. Elé vegyem az a lámpámat? Az egy homlokpicoló. Azt ellopták homlokpicolót. Ez nem süt annyira, nézd. Nem süt az annyira. De nézzétek ezt, legalább egy hét. Hogy hívják a... Nézzük be, és mióta felébred. Mi? Reggel emelkedőnek, nálatok fejlődnek téged. Hallod én? Hallod én? Olyan vagy, mint Darth Vader. Az a kardot. Olyan, mint Darth Vader. Egy falat még, köcsög volt egy. Hol az igen faszkolok? Most látom. Ezt tudok akaratlak valami. Olyan mondom, füled a holapom. Jelölted át. Ott van a füled a helyi kuszogom látni. Jelölted, tényleg mióta van az fülde való. És olyan látom. Szép fekete gyöngyszűbe valók. Van egy jó hajó, kariteger. De az ajtót ne csapjad, kocs. Hallod én? Állj, Cézár. Telefont itt hagytam. Hozzátok ki neki a telefon. Tényleg olyan csinos a fülbe való. Hozzátok ki neki a telefon. Hozzátok ki neki a telefon. Ez bőven csinosom. Hozzátok ki neki a telefon. Az a kicsi Hitler van. Telefont itt hagytam, te hűtele. De a legkomolyabb az a kicsi. Itt van a telefonod. Hallod, a Hitler bajuszta a legkomolyabb. A fűre való végig. Fűre való. Olyan, mint egy kis háziasszony, csak Hitler. Ne, hallod, az ajtót ne csap. Telefonod. Jó. Gyerekek, ez elszállt.